No, engem Horváth Dórának hívnak. Én leszek a mai esti előadás házigazdája, kolléganőmmel, Csizmadi Ritával közösen. Rita az előadás második felét veszi át, úgyhogy egy darabig engem kell, hogy nézzetek itt a jobb felső sarokban, aztán körülbelül a felénél pedig Ritát majd. A diákat lépésről lépésre fogjuk váltani, és alatta sokat beszélünk, sok megjegyzést, magyarázatot fűzünk hozzá, úgyhogy én azt javaslom mindenképpen, hogy ahhoz, hogy a legtöbbet hozd ki ebből az előadásból, és minél több információt be tudj építeni, egyrészt szükségem van a ti figyelmetekre az előadás alatt, és javaslom, hogy legyen toll és papír előkészítve, hogy tudj jegyzetelni, és közben a felmerülő kérdéseket is le tud írni. Fontos, hogy maradj velünk végig, mi nagyon izgulunk, és szeretnénk, hogy a végén is közösen át tudjuk beszélni a dolgokat. Ráadásul az előadás végén lesz lehetőség kérdéseket feltenni, itt mutatjuk az egyéni konzultáció elérhetőségét, és ugye a meghívóban ígért kalkulátort. Hogyha ez így rendben van részletekről, akkor és megtaláltok bármiféle olyan ikont, ami azt jelzi, hogy oké, rendben vettük az adást, és valami visszajelzést tudtok adni, akkor megköszönöm, és akkor el is indulunk a mai témával. Én azt gondolom, hogy ennyi bevezető talán elegendő is volt. Nos, a mai előadásunk témája, ahogy azt már láthattátok többször is a hirdetésekben, hogy hogyan indítsuk el a gyerekeinket a nagybetűs életben tiszta lelkiismerettel. Azzal a céllal tartjuk mi ezt az egy-másfél órás késő délutáni programot, hogy olyan tudást adjunk át, aminek a birtokában az előadást követően konkrét lépéseket is tudtok tenni, ugye a gyerekek életkezdésével kapcsolatban. Maga a téma egyébként minden szülőt foglalkoztat. De sok szülőben van bizonytalanság, ugye a kivitelezés tekintve, tehát az, hogy mikor kezdje el, mennyit kell összegyűjteni, honnan teremtse elő azt a pénzt ma, ami ugye később a gyerekek álmaira szán, és legfőképpen milyen formában tegye félre. Mert hogy minden gyereknek van egy álma, és minden szülő vágya, hogy ezt meg is tudja valósítani, vagy hozzá tudjon járulni. És ez a mai előadás, és az, hogy itt vagy, az már egy lépés a gyerek álmának megvalósulása felé. Mi tehát, ugye itt abban segítünk, mert ugye a gondoskodás legjobb formája előre gondolkodni, ahogy látjátok is itt ezzel a jó kis saptáblával, tehát abban segítünk ma itt, hogy időben és előre gondolkozzatok, hogy jól gondolkozzatok, és hogy hiteles forrásból kapjátok ugye az információt. Azt tapasztalom egyébként, hogy felnőttként bizonyos időszakonként át kell gondolni a jövőre vonatkozó döntéseket. Leginkább ugye a pénzügyi döntésekre gondolunk itt. Szánni kell rá néhány órát, felül kell vizsgálni a meglévő anyagi helyzetünket, a meglévő kiadásokat, a jövőbeli célokat, és egy frissítéssel ugye további útjára kell azokat engedni. Ez most egy ilyen pillanat, amikor tudunk frissíteni, újra tervezni, és egy kicsit átgondolni az eddigieket és a jövő néhány következő évét. No, haladunk tovább ugye a diákkal, és szeretném ugye bemutatni és beszélni arról, hogy egyébként kik is vagyunk, ki az a csapat, aki a webinár mögött áll. Úgyhogy mielőtt belekezdenénk az előadásba, engedjétek meg, hogy bemutatkozzunk, és bemutassam azt a szakmai csapatot, akikkel közösen dolgozunk, itt látjátok őket a fotókon, igyekeztünk mindenkiről előnyös képet találni. Mindannyian a webinár teljes időtartama alatt és után is rendelkezésre állunk. Összességében több évtizedes szakmai és szülői tapasztalattal a hátunk mögött vagyunk most mi itt, és mindannyiunknak szívügye, hogy segítsük a szülőket abban, hogy a gyerekek álmait, terveit meg tudják valósítani. Ez a saját magunkra is igaz, a saját családunkra, a saját gyerekeinkre, ő álmukra és a saját terveinkre is,
Úgyhogy nem csak saját szülői, de pénzügyi tanácsadói tapasztalatunkkal alapján adunk most itt nektek sikeres útmutatást. No, és miért lesz más ez az előadás, mint a többi? Mi az, amivel mi szeretnénk nektek egy pluszt adni a többihez képest? Ma itt nem csak elméleti dolgokat osztunk meg, és nem csak azt mutatjuk be, hogy milyen változásra számíthattok a családi büdzsében, ugye itt az adó kedvezmények, vagy az adóval kapcsolatos változásokat tekintve, hanem rávilágítunk a gyerekek felnevelése során várható kiadásokra, a megoldás, ja, és hát nyilván megoldási lehetőségeket is adunk arra, hogy hogyan készülj fel a gyerek anyagi támogatására. Azaz, hogyan tegyél félre, és milyen időtávban érdemes gondolkodni. Tehát mi körüljárjuk most itt ebben a hátralévő 40 percben alapvetően a teljes témát, egészen a kezdetektől a, a befejezésig. És azért merjük ezt bátran kijelenteni és itt bemutatni, mert amit nyújtunk, és amiben hiszünk, az egyrészt bevált és jól működik. Másrészt konkrét számokkal alátámasztott, azonnal indítható, és egyébként mi is ezt használjuk. És akkor felmerül az a kérdés, hogy, és ez sokakat foglalkoztat, hogy mi a leggyakoribb hiba, amit egyébként a szülők ezen a téren elkövetnek. Egyébként a válasz nagyon egyszerű. Az a leggyakoribb hiba, amit tapasztalunk, hogy nem veszik elég komolyan, vagy nem jókor veszik komolyan ezt az egész kérdéskört, és ilyenkor a gyerek sikereinél, hát ott abban egy kicsit hát nem segít ez rajtuk, ugye, a mi halogatásunk. Olyan válaszokkal találkozunk egyébként a szülőktől, tehát nyilván azért volt bőven merítés, amiből ezt össze tudtuk gyűjteni, hogy majd valahogy kiszorítjuk a szükséges pénzt, majd valahogy lesz, ügyes a gyerek, és tudjuk, hogy megoldja, vagy a nagyszülők is tudnak segíteni, sokszor kisegítik őt, stb. Stb. Van olyan válasz, hogy még sosem gondolkoztak ezen valójában, nem gondolták még végig ezt a dolgot. És nagyon sok olyan esettel is találkozunk, hogy szeretnének egyébként félretenni, tehát ott van ez a dolog a gondolatokban, de időhiány miatt, vagy bizonytalanság miatt elmarad a megvalósítás. Nem tudják, hogy merre kell indulni, kit keressenek, hol kapnak hiteles tájékoztatást, és ugye csak telnek az évek, elsodródnak a mindennapok, és nem történik lépés a cél érdekében. És aztán vannak, akik lebeszélik magukat, vagy azért, mert úgy érzik, hogy túl késő, vagy azért, mert túl korai, és aztán valahogy ez az egész elsikad. Vannak olyan ügyfélválaszok, hogy attól félnek, hogy esetleg nem tudják végig fizetni. Nem ismerik a megtakarítások rugalmasságát, és amit nem ismerünk, attól ugye félünk, és idegenkedünk az egésztől. És mi nyer ilyen esetben az időhiány, és egyszerűen elúsznak ezek a lehetőségek, vagy azok a pillanatok, amikor egy kicsit ezzel foglalkozni tudnánk. De ezek teljesen normális érzések, tehát azért ez mindannyiunk találkozik ezzel, és, és egyébként azt a biztonságot sem ismerik, amiről fogunk egyébként később beszélni, hogy mi garantálja a befizetéseket akkor is, ha a szülővel egyébként tragédia történne. Ez egy nagyon izgalmas téma lesz, úgyhogy ezt majd figyeljetek nagyon, amikor odaérünk. Tehát a tapasztalatunk alapján egyébként a leggyakoribb hiba, hogy későn eszmélnek rá, amikor már jelentkeznek a várható kiadások sötét felhői, hogy de jó lett volna, hol tartanék már, most ki tudnék venni belőle, ha lenne, de ugye ilyenkor már az időt nem tudjuk visszafordítani. Mi éppen ezért szeretnénk segíteni, hogy ez a pénzügyi tudatosság, itthon Magyarországon ne egy ilyen misztikus dolog legyen, hanem egy olyan természetes dolog, amit már a gyerekeik is másolni fognak tudni, és mintát mutatva nekik megmutatjuk ugye a pénzügyi tudatosság alapelveit. Nekik is meg kell tanítani, hogyan gondolkozzanak a pénzről tudatosan és okosan. Remélem, hogy ezzel egyetértetek. Ha igen, akkor mindig örülünk egy visszajelzésre tőletek.
De hogy nehogy azt gondoljátok, hogy én valami űrlény vagyok, hát én sem ilyen tudatossággal jöttem ám a világra, tehát egyáltalán nem vagytok egyedül a bizonytalansággal vagy a halogatással. Csak hogy a saját példámat is megosztom veletek, a szüleim nekem a pénzügyekről nem beszéltek nyíltan. Szerintem nagyjából egy generáció lehetünk 5-10 évvel ide-oda, és lehet, hogy ti is találkoztatok ezzel, az egyszerűen az ő dolguk volt. Amire kellett, arra kaptam pénzt, de egyébként fogalmam nem volt arról, hogy mi most gazdagok vagyunk, vagy nem, mik a szüleim tervei, hogyan gondolkoznak, mennyi van a bankszámlán, ez tabu téma volt. Alapvetően semmiben nem szenvedtem hiányt egyébként, tehát minden segítséget megkaptam, de azt, hogy egyébként hogyan teremtették elő, nekem arról gőzöm nem volt. Hozzáteszem, mai napig nincs. Tehát nem majd lehet, hogy megkérdezem őket. Tehát lehet, hogy egyébként az édesapám tudatos volt a pénzügyek terén, tehát a maga módján, de hogy ebből semmit nem adott át nekünk, az volt biztos. Úgyhogy a pénzügyi gondolkodás terén én teljesen szűzen léptem ki a nagyvilágba, hogy így fogalmazzak, teljesen tapasztalatlanul. És aztán én is szülő lettem, nyilván akkor már nem szüzen, és ugye pár évesek voltak a gyerekeim, amikor ugye megtalált egy hölgy, nyilván egy pénzügyi tanácsadó volt, és akkor egyébként én el is indítottam a lányaimnak egy-egy kisebb megtakarítást, akkor ugye a családi pótlékot raktam nekik félre. Tehát ez volt, hogy jön a családi pótlék, akkor ezt legalább egyik gyerek, másik gyerek mégis el tudok indulni valami kis megoldással. De nem sokkal ezután változott az élethelyzetem, mint ahogy ez bármelyikünkkel előfordulhat, és egy rövid idővel később megszakadt ez a fajta megtakarítás, mert akkor itt nem döngettem csúcsokat anyagilag. És aztán kétségtelen egyébként, hogy ez a pénz nem veszett el, mert amikor az én két kis általános iskolás kislányomnak odaadtam a szobájuk rendezésekor, hogy ezt bizony csak ők választhatják ki, és ők rendezhetik be a szobájukat a saját ízlésük szerint, akkor az a kis csillogó tekintet az IKEA-ba, ahogy válogatták a sminkasztalt, egyébként az mindent megért, de hát nyilván ezzel a megtakarítás dologgal azért kellett később foglalkoznom még. Ez idő alatt egyébként a családban a testvérem, ő már elindult sokkal korábban, amikor a gyerekek kicsik voltak, ő elindította részükre a megtakarítást, fizetést, szerintem már több mint 10 éve, úgyhogy az unokat sok kicsit előrébb járnak, de én sem bíztam a véletlenre, természetesen azóta egy újabb megtakarítást már elindítottam nekik, hát ezt majd mondjuk ilyen 30 éves korukban biztos, hogy óriási segítség lesz. Jó, tehát, hogy én sem egyébként úgy születtem, hogy mindent tökéletesen tudtam. De hogy miért hallgassatok ránk? Tehát miért kellene tőlünk elfogadni? Miért a mi szakértelmünkben érdemes bízni? Úgyhogy szeretnénk most megosztani veletek a szakmai múltunkat, az elért eredményeinket, és azt az elköteleződést a szakmánk és a téma iránt, hogy ne legyen kérdés a hitelességünket tekintve. A hátterünkben itt látjátok, azért három kis dologról fogok beszélni, és nem is olyan picik. A hátterünkben egy piacvezető vállalat áll, és ez nem más, mint a Generali. A maga egyedülállóan 200 éves múltjával, a szakmai elismertségével és a piacvezető pozíciójával. A mi kis hatfős életági ügynökségünk, akinek a fotóit ugye láttátok, nagy büszkén mondhatjuk, hogy évek óta a legrangosabb gyémántfokozatú ügynökségi díjat átvesszük. Ez a csapatunknak a kiváló működését és az ügyfélkezelését ismeri el, és arra nagyon-nagyon büszkék vagyunk. És aztán a tanácsadóink, tehát így mi hatan, évek óta különböző egyéni díjakat és elismeréseket kapunk, tényleg sorakoznak az oklevelek és a díjak, sok helyen ki is van rakva, és az utazások emlékei, tehát szinte mindannyian különböző elismerést kaptunk, ami igazolja, hogy amit csinálunk, azt igazán jól csináljuk, és igazán nagyon szeretjük. A szakmai felkészültségünket a folyamatos fejlődésekkel, továbbképzésekkel tudjuk szinten tartani. Van, aki köztünk bankárképző szakképesítéssel rendelkezik, tehát tényleg a termék termékpalettát fel tudjuk vonultatni,
és sokszor mi adunk már elő a Generáli Szakmai Akadémián, akár gyermekjövő, akár nyugdíj témában, úgyhogy tényleg erre nagyon büszkék vagyunk. És egyébként, és mindjárt befejezem a magunk bemutatását, de önkénteskedünk is. Önkénteskedünk a Generáli gyerekszigeteken, mert az biztos tudjátok, hogy a Generáli a gyerekek jövőjét tekintve nagyon eltökélt. Tehát az egészségüket és a biztonságukat azt nagyon komolyan védi, és ebben nagyon erősen elhivatott, több alapítvánnyal is rendelkezik. Úgyhogy a gyerekszigeten minden évben sütjük a palacsintát, töltjük a hotdogot, és az adománybüfébe gyűjtünk a gyerekeknek, hol egy táboroztatásra, hol a koraszülöttekre. És most tavasztal egyébként Ócsán az okos zebrát is a polgármesterrel sikerült átadni. Nem tudom, hogy az okos zebráról hallottatok-e, vagy hogy az micsoda, szerintem egyébként ez zseniális dolog. Úgy kell elképzelni egy okos zebrát, hogy a beépített ledek vannak a burkolatban elrejtve, és a gyalogátkelőhely két végén pedig egy-egy kamera. És amikor közelít bárki ugye ahhoz, hogy átkeljen a zebrán, akkor ezek a beépített ledek eszementül elkezdenek villogni, nyilván felhívva a figyelmet az autósokra, hogy ha valaki áthalad. Tehát ugye itt is a biztonságot nézik, ez egyébként ez egy iskolával előtt van, úgyhogy ezt én azt gondolom, hogy nagyszerű. Szóval remélem, hogy így azért ennek a sok-sok múltbéli tapasztalatnak és tudásnak a birtokában látni fogjátok, hogy igyekszünk hiteles információt adni, és hogy a megoldásainkat jó szívvel fogjátok fogadni, és hogy hányan fogadták már el a megoldásainkat, és hogyan, és hányan hallgattak ránk, az most következik. Körülbelül évente 2000 gyermekjövő programot indítunk. Évek óta rendszeresen tesznek félre ezek a szülők, néhányan egyébként már azért közelednek a lejárathoz. Vannak, akik pedig idén kezdik meg a kezdő lépéseket. És mivel folyamatosan minden évben visszajelzünk ügyfeleinknek ugye a megtakarítása alakulásáról, így a szülők látják részünkről is a törődést, a megtakarítások aktív kezelését, egyébként igen jó barátságba is keveredünk, ugye itt a sok-sok találkozás alatt, úgy jól látható módon gyűlik a pénz, gyarapszik, és jó szívvel mondhatjuk, hogy ugye tartjuk a tervet. És akkor még egy mondat, ami én azt gondolom, hogy egy pici pár perc gondolkodást ígér, vagy hogy is fejezem ki magam. Ide az van írva, hogy az anyagi biztonság a szülőknek nyugalmat, és a gyerekeknek a lehetőséget adja. Én azt gondolom, hogy érdemes ezt a nyugalom szót egy picit jobban értelmezni, hogy mit is jelent ez. Mert nem csak akkor nyugalom a nyugalom, amikor a lelkiismeretünk nyugodt, mert szépen tesszük nekik félre egy számunkra kényelmesen, rendszeresen félretehető összeget, és maga a tudat önmagában is megnyugtató. Akkor is nyugalom, amikor tudunk nekik adni belőle később. És akkor is nyugalom ez a nyugalom, amikor már felnőttek, mi idősek lettünk, és a félretett összeget okosan használták fel, és már nem kell ránk támaszkodniuk, nem kell hóvégén kölcsönkérni, mert el tudott indulni a saját sikeres útján. És az is nyugalom, hogy megtanítottuk nekik, hogy ez a sok pénz abból gyűjt össze, és ő azért tudott sikeres lenni, mert a szülei pénzügyileg előrelátóak voltak. A lehetőség, meg amit ezáltal kapnak tőlünk, az pedig a legnagyobb ajándék, amit az életben megadathat nekik, mert a lehetőségek az megnyitja számukra ugye a kapukat. Ha itt egyetértetek ezzel, akkor valahogy jelezzetek vissza, amit tudtok, nem tudom, hogy a chatben vagy bárhol tudtok visszajelezni ezzel kapcsolatban, vagy szívecskét, vagy egy jelet, vagy egy mosolyt, azt ilyenkor mindig nagy-nagy örömmel fogadunk. No, és akkor nézzük, a, hogy hogy csinálták ők, tehát azok a szülők, akik az ügyfeleink, hogy akkor mi is volt náluk a folyamat, mutatom is nektek ezt már is, kövi. Követték a dián feltüntetett lépéseket.
Nagyon fontos alaposan végig gondolni és megtervezni egy megtakarítást. Gondolom, itt látjátok itt bal oldalon, ezekbe a piros kockákba, vagy téglalapokba ezeket a lépéseket. Nézzük akkor az első pontot, amikor az életszakaszokat kell meghatározni, ugye, hogy melyik életszakaszra tervezünk anyagi segítséget adni neki. És azt ugye, hogy milyen célra. Fontos átgondolni a nagyságrendet, azaz, hogy mennyi pénzt szeretnénk alapvetően összegyűjteni. Át kell gondolni azokat a szempontokat, amelyek egy hosszú távú megtakarítás alatt számodra fontosak. Ehhez nyilván meg kell ismerni, és ki kell választani a piacon elérhető szolgáltatások, termékek közül ugye a megfelelőt, mert van egy pár. És ne felejtsük el azt a fontos faktort sem, hogy kik hogyan kísérnek végig ezen az úton a célod eléréséig, azaz, hogy milyen jellegű kapcsolat, támogatás áll a háttérben. És akkor nézzük ezeket a kis piros kockákat egy kicsit árnyaltabban, mert azt hiszem, hogy ebben rejlik ugye a megoldás. Először is körvonalazni kell valahogy, és javaslom, hogy így az előadás közben egy picit ti is pörgessétek, hogy körvonalat valahogy ilyen hallomány terveket kezdjetek megalapozni, hogy ahhoz, hogy ugye kiválaszd és elérzsd a gyermeket számára a legjobb megtakarítását, először is tudni kell, hogy mire gyűjtünk, ehhez mennyi pénz szükséges, és mikorra kell felhasználni ezt a pénzt. Ehhez segítség számodra, ha kiválasztod, hogy melyik életszakaszban szeretnéd a gyereket támogatni, ami attól is mindenképpen függ, hogy most hány éves, ugye? Azért ez fontos lesz majd átgondolni. Jellemzően a gyerekek születésétől az igazán felnőtté válásukig 3 életszakasz van, és ezek anyagilag elég erősen érintenek bennünket, de mindegyik másképp. És hogy hogyan alakulnak ezek az életszakaszok, azt már is, és ott milyen kiadásokkal lehet számolni, vagy mik szoktak megjelenni, azt már is mutatom. Jó, lépek azonnal a következő diára, de már oda is értünk. Oké. Okay. Az első életszakasz. Az első életszakasz az a születéstől a 18. életévig tart. Saját tapasztalatban mondom egyébként, hogy a 18. életév az egy olyan biológiai állapot, tehát hogy nem feltétlenül hozza magával az érett felnőtt gondolkodást, nem beszélve arról, hogy a mai középiskolások nagy része, a középiskolák nagy része az 5 évfolyam. Tehát így még sokan az érettségi évében sincsenek, amikor betöltötték a 18. születésnapjukat. Nyilván ugye a változás egyik jele, hogy a dohányboltba kiadják már nekik a cigarettát, és már az alkoholt is ugye nem kell beküldeni helyettük valaki, tehát már azt is meg tudják venni maguk, de azért itt még sok esetben még csak 11-esek, amikor a 18 évesek lesznek. Ebben a életszakaszban a szülők alapellátást finanszíroznak. Tehát, hogy miután teljes mértékben tőlünk függenek a gyerekek anyagilag, itt nincs saját keresetük. Tisztelt akkor, hogyha egy nyári munkát csinálnak, de alapvetően nincs saját keresetük. Az ellátásuk, az étkeztetés, a zsuzsonna, a ruházat, a tanulmányok, a külön órák, sport, a Nike cipő, meg a különböző vágyaik, a telefon, stb. Ez mind a mi költségünk. Ezek valójában folyamatos, stabil kiadások. Itt kevésbé jellemző, hogy egy kiugró vagy egy alkalomszerűen nagyobb pénzügyi teher lenne, kivéve esetleg mondjuk a jogosítvány megszerzését, amit általában erre az időszakra szoktak időzíteni, hogy még a gimi végén vagy a középiskola vége felé ezt meg tudják szerezni. Azt nem tudom, tudjátok-e, hogy a jogosítvány tokkal vonóval mennyibe kerül? Hát, mint a lányom most jár a 22. vezetési óránál, egész jó információm vannak, ezért 5-600 ezer forint Budapesten egy jogosítvány megszerzése. És ugye itt még ott tartunk, hogy jogosítvánnyal a fal zsebében felül a buszra, ugye? Tehát itt azért még autóról szó sincs ebben a szakaszban.
No, tehát ez volt az első életszakasz, ugye? Ja, és még azt egyébként érdemes tudni, hogy furcsa ezt így összeadni, nekem is az volt, hogy míg eljutnak a 18. életévükig, addig egyébként egy családban egy 20-25 millió forintot költünk rájuk, csak így a alapellátásban. Első nekem nagyon soknak tűnt, de amikor felszoroztam, hogy mennyi lehet ez havonta, és aztán ez 12-vel, és aztán 18-al, talán még ez kevés is, egyébként ez ilyen OTP és MNB becslés, tehát nem magunk találtuk ezt ki. Úgyhogy ez azért ez érdekes. Nézzük akkor a következő életszakaszt, ugye a második életszakaszt. Ez hát hogy is mondjam, a 18-tól 25. életévükig került meghatározásra. Ez a felsőoktatás, a tanulmányok, illetve ez a szárnybontogatás időszaka. Tehát ez még ilyen kis szárnyokat bontogatják. Szóval ott tartunk mondjuk, hogy a gyerekünk leérettségizett. Itt nagyon sokan egyébként válaszút előtt állnak, ugye? Vagy elindulnak a továbbtanulás irányába, tehát a felsőoktatás felé, vagy a munka irányába. Vagy esetleg nyilván lehet a kettő is együtt, ugye, hogy egyetem mellett dolgozik, vagy munka mellett tanult. Vannak ilyen hibrid megoldások is egyébként. Nézzük azt, hogy ebben az életszakaszban ezek milyen várható költségeket jelentenek. És mondjuk beszéljünk először arról, hogy tovább tanul, jó? Mert nyilván az a vágyunk, hogy igen, a gyerek egyetemre megy, ugye? Tehát nézzük akkor, hogy mi van, hogyha a felsőoktatásban folytatja. Főiskola, egyetem, mindenhol van ugye egy szűk, államilag támogatott létszámkeret, ugye, amiben, ha belefér, nagyon jó, ugye, abba a kis szűkbe, általában a legzsenibbek férnek ebbe bele, ugye nyilván a legmagasabb pontot megszerző diákok, de ha nem fér bele a keretbe, és mondjuk esetleg nincs rá pénz, akkor ott a továbbtanulás akár meg is szakad. Persze fel lehet venni diákhitet, 10 millió forintot, azt hiszem 150 000 a törlesztő részlete, de nem biztos, hogy ez egy olyan jó indulás neki. Vagy ha ugye fizetős szakra megy, tehát nem az államira, hanem egy fizetős szakot indít, akkor nem tudom, mikor néztétek a statisztikákat utoljára, fél évente alsó hangon 250 000 forint per fél év a tandíj. És innen indul felfele, egyébként igaz, egészen 1,5 millió forintig körülbelül, de lehet, hogy még ennél magasabb díjak is azért bőven vannak. Ez fél évente. Tehát ennyi jelenleg a tandíj Magyarországon, ami kevesebb biztosan nem lesz. Tehát ez egy alapképzés, ha minimum, vagy bocsánat, egy alapképzés, ugye az minimum 6 fél év, ugye, mert 3 év. A master, hogyha még szeretne plusz 2 évet hozzá, ugye egyetemi végzettséget, az összesen 10 fél év. Ha mondjuk valakit orvosira szeretnének küldeni a szülei, ahol van ugye 5 év plusz még legalább még egyszer annyi, hát nem tudom, akkor a webinár után kérem apukát, anyukát, hogy elsőként jelentkezzenek egyéni konzultációra, mert itt nem babra megy a játék, tehát akkor az egy picit, akkor az egy erős kiadásá válik. Ha mondjuk egy másik városba veszik fel esetleg, vagy csak napi szinten ingázik, akkor az albérletet is kell neki fizetni, és egy alap matek számítással, átlagos árakon számítva, hogyha azt nézzük, hogy egy főiskola tényleg a legalsó kategóriáknak 250 vagy 300 000 per fél év, az ugye mondjuk 50 000 a tanulás, hogyha 5 hónap alatt kell befizetni, vagy ha 300 000-es, tehát valahogy így 5 vagy 6-tal osztva, tehát 50 000 a tanulás, 150 000 az albérlet, ugye a költségekkel együtt, ha összeállnak ketten, ugye akkor így. Ez 200 per hó. Ha ezt megszorozzuk 12-vel és 3-mal, az egyébként 7 millió 200 000 forint. Hát nem tudom, hát, vagy nem tudom, felszoroztátok-e már, de egyébként ez így összeadva, ez így sok. És átlagos főiskoláról vagy egyetemről beszélünk, 3 éves alapképzésről beszélünk, és egy olcsó albérletben. Ha külföldre megy esetleg egy-egy évre, nyilván akkor a költség kevesebb nem lesz ennél, ezt ugye mindannyian egyformán gondoljuk. Tehát ezek a főiskolai évek, amit érzünk, hogy ez már egy mekkora összeget jelenthet. És akkor nézzük azt a verziót, ha mondjuk dolgozni megy, ugye?
A mai fiatalok, ezt tapasztalom, és szerintem nektek se lesz újdonság, az alkalmazotti, hogy is fogalmazok, az alkalmazotti jogviszony szabályszerűségét és korlátait egy kicsit nehezen viselik. Tehát nekik a szabadság, a vállalkozás szabadsága valahogy szimpatikusabb. A saját aktuális példám is ez, hogy a lányom se bírja az ilyenfajta kötöttségeket, egyébként ő is vállalkozó, tetováló, és épp kozmetikus felnőttképzést végez, csak mondom, egy szakképzés, tehát kozmetikus szakképesítésről beszélünk, havi 80 000 forint. Egyébként több, mint a főiskola, ha leosztjuk havonta. Ez egy másfél éves szakképzés, az 1.440.000, ugye, a tanulásuk. És akkor, ha még esetleg van egy autóra igény, nem egy vadi új BYD-ra, de mondjuk egy kisebb autóra, egy-két évesre, vagy egy-két millió forintra, egy-két évesre, egy-két millió forintos autóra, akkor ugye ez is hozzájön, vagy ha esetleg valahogy a vállalkozásába szeretnénk elindítani. Ez nem azt jelenti, hogy mindent alá kell tenni, vagy folyamatosan őt segíteni, de ha csak egy helységet szeretne bérelni, egy autószerelő kis zugot, vagy bárhol egy kozmetikát, vagy egy szépségszalont, hát akkor csak a kaució is ugye több havi díj. Tehát ott egy picit jó, ha a szülőbe tudsz állni, tehát azért jó, ha még ott egy millióval valahogy tudja támogatni, mert nem biztos, hogy van neki ennek az elindulásához. Hát aztán remélhetőleg lábra állnak. Tehát ebben, ha elkezd dolgozni és szeretnénk támogatni, azért ott is egy olyan 4 millió forint, ha egy összeadjuk, az elképzelhető, hogy szükséges. Na de akkor nézzük azt ezek után az időszak után, hogy mi jön akkor ezután a harmadik életszakaszban. A harmadik életszakasz az igazából az első önálló élet, a lakás, a munka vagy a családalapítás. Ez a 25-től 35 éves korukig terjed nagyjából. Itt láthattok már egy komoly eltolódást az életkezdést illetően. A mai divatos mondattal élve mondhatjuk azt, hogy a 25 az új 18, azaz az önállóság, a családalapítás jóval később kezdődik. Van egy olyan statisztikai adat, hogy 27 éves korig élvezik a gyerekek átlagosan a mama hotelt. Jó, hát kicsi soknak tűnik. Tehát azok a megoldások például, mint például mondjuk a babakötvény, ami a gyerek 18. születésnapján kiutalásra kerül a gyerek számlájára, az lehet egy szép ajándék szülinapra, de nem biztos, hogy ez az igazi megoldás, és mondjuk szoktam mondani, hogy aznap ne engedjék a Sziget Fesztiválra ugye a gyereket ünnepelni. Szia, drágám! Ugye? Szia! A, és akkor nézzük, milyen önálló életkezdési kiadások merülnek föl, jó? Még ebben az időszakban. Mondjuk egy esküvő. Ugye ezzel kezdik a fiatalok, hogyha végre párt találnak, és elindul a kis közös életük. Tudjátok-e, hogy ma egy átlagos esküvő ára körülbelül mennyi? Nem tudom, hogy van-e erre tipp. Átlagos. Tehát mindig próbálunk nem kirívó példákat hozni nektek, és nem nagyokat mondani, egy átlagos esküvő. Mondom akkor, 4 millió forint körül mozog. Szerencsére egyre inkább ugye a közös finanszírozás a stokkás, lányos anyaka vagyok, tehát szerencsére nem a lányos családnak kell mindent, tehát általában a két család megegyezik, de az is mondjuk 2 millió forint, aki a szépséges, csodaszép esküvőjük. Vagy esetleg az első lakásvásárlás. Ha már ugye a hitel felvételétől nem tudjuk őket megóvni, akkor segítség, ha az önerőbe be tud segíteni a szülő. Óriási segítség nekik. Tehát, hiszen ha hitellel, de el tudnak indulni, és ha pedig nem csak a kezdőtőkébe szeretnének a szülők beszállni, hát akkor nyilván egy jóval nagyobb összeg a cél, hogy egy lakást tudjanak venni nekik. Ennek a megtervezése, ha ilyen gondolat van, az nyilván prioritás, azért ezt jól át kell gondolni és időben. Gondolom, ismeritek a jelenlegi lakásárakat, hogy mennyi az országos négyzetméter ár per pillanat és a budapesti. Az országos négyzetméter ár az 1,158 millió forint, tehát, és a budapesti
pedig majdnem elérte átlagosan a 1,5 millió forintot, 1,498,000 per négyzetméter. Azt mondjuk az OTP-nek a kutatásából az már kiderült, hogy a hitelt felvevő fiataloknál a 40% esetén, minimum a 40% esetén a szülők teremtik elő az önerőt és a kezdő költségeket. Tehát itt már ebben a szakaszban, itt a 25-től 35-ig, itt érezhető nagyságrendű döntések születnek. Úgyhogy ez is azt bizonyítja, hogy senki nincs lemaradva. Tehát, hogyha a gyerek 20 éves, félig felnőtt gyerek, és most indít valaki egy megtakarítást, 15 év múlva is óriási segítség lesz, és baromi nagy szüksége lesz rá a gyereknek, tehát nem vagyunk lemaradva soha semmiről, hogy elkezdjünk a részükre félretenni. Tehát az, hogy a 3 életszakasz körül mikor támogassuk őket, hát valójában folyamatosan, ugye? Tehát mindig szükség lehet rá. A jövőbe egyébként nem látunk. Tehát abba se látunk, hogy merre indul a gyerek, és mire lesz pontosan szüksége. Ezt előre nagyon nehéz megmondani. Főleg, hogy mi szépen elképzeljük a jövőjüket, és akkor egy teljesen más irányba megy. És az, hogy mikor adunk át nekik ebből a megtakarításból kisebb-nagyobb összegeket, a szerencsére mi határozhatjuk meg, már hogyha olyan megoldást választunk. És tényleg ezért fontos, hogy olyan megoldást válasszunk, amikor megmaradhat a mi a szülők döntése, hogy mikor és hogyan szeretnéd felhasználni az összegyűjtött megtakarítást. De csak, hogy egy kicsit, azért valami optimistább verziót is mondjak. Tehát azt is, hogy beszéljünk arról is, hogyha a gyerünk baromi sikeres lesz. Tehát megkapja a szülőktől a kezdő lökést, és nagyon jó vállalkozást indít, vagy tényleg elvégez egy neves egyetemet, és nagyon sikeres lesz. Tehát legyünk már pozitívak, ugye ne csak a nehézségeket tegyük itt szerda este a nyakunkba. Nem lesz anyagi gondja, hamar megerősödik anyagilag, és nincs szüksége az évek alatt általunk, vagy ugye a szülei által összegyűjtött teljes pénzre. Erre is van megoldás. Nem olyan bonyolult, mert egyszerűen mit csinálunk? Hát büszkén elköltjük. Vagyis ti a szülők, nem mi, ugye, amit összegyűjtöttetek. El lehet nyaralni, vagy lecserélni az autót, megvalósítani az elmaradt utazásokat és álmokat, vagy egyszerűen csak vésztartalékként ö, magunknak félretenni ugye idősebb korra. Hiszen efelől mi szülők tudunk rendelkezni, hogy mi legyen a pénznek a sorsa. De át lehet adni kisunokáknak is, ugye, hogy már ezzel a kezdőtőkével indítsák el a gyerekeik, a saját gyerekeiket, mert így az életük része lesz a megtakarítási program, hiszen jó példát láttak a szülőktől, ugye, és jó nevelést kaptak. És tehát a felhasználás szabad, az igények és az élethelyzet szerint oszthatod és élheted fel ugye a megtakarítást. És akkor eddig átbeszéltük itt a három felső szürke mezőt, az életszakaszokat, a célt, és körülbelül az összeg meghatározását, ugye? És most fognak következni azok a szempontok, amiket nektek is mérlegelni szükséges ahhoz, hogy az igényhez megfelelő szolgáltatást megtaláld. Mutatom már is, pillanat és ugrok, ugye? Hogy milyen a jó megtakarítás. Az évek alatt egyébként a meglévő ügyfeleink számos elvárást támasztottak, és nagyon sok kérdésük felmerült. Összegyűjtöttük nektek a legtipikusabb igényeket és a legtipikusabb elvárásokat. Ugye az első között szerepel teljesen érthetően az, hogy legyen biztonságban, ne vesszen el a pénzem. Ez egy teljesen normális és alapigény, ugye? Hogy elismert, megbízható, stabil, nagy múlttal rendelkező partnert keresnek a szülők, mert igenis fontos, hogy az éveken át félretett pénz meglegyen. Ez nem lehet kérdés. Az, hogy megbízható és folyamatosan jó kezekbe legyen, hogy lássák a befektetés alakulását, a költségeket, a hozamokat, azt különösen értékelik. És ha nem egy robottal, tehát Vandával, a Vodafone-nál, hanem van egy személyes kapcsolattartó, akivel hosszú távon tudnak együtt dolgozni, és van személyes kapcsolattartás, és el van mentve a mobilotokban a neve és a telefonszám annak, aki felveszi a kagylót a vonal végén, az egyrészt elvárás is,
és én azt gondolom, hogy óriási segítség. Felszokták a szülők sorolni a rugalmasságot. Ugye, hát ezt már éreztük, hogy ez miért fontos a rugalmasság, egészen eddig többször érintettük ezt a kérdést, mivel az éles szakaszokat átbeszéltük, és láttuk, hogy különböző vagy váratlan időpontokban is lehet szükség egy adott vagy egy teljes összegre, ezért olyan megoldást keresnek a szülők, ahol erre lehetőség van. Lehessen kivenni belőle, lehessen szüneteltetni, lehessen a díjon változtatni, és akkor is fizethessen eseti, vagy akár fizethessen, bocsánat, eseti jelleggel más is a számlára. Például a rokonok vagy a nagyja a fölösleges szülinapi ajándék helyett tehessen ide is egy eseti befizetést, ugye? Elvárják és szeretnék, hogy kövesse az inflációt, legyen hozama, és megtartsa a pénze az értékét, teljesen reális elvárás. Igen, el is kell várni. Ö, Legyen bármire, bármikor szabadon felhasználható. Tehát ne okozzon problémát az, ha időközben a gyerekünk csinál egy súghanyat, ugye? És a lakásszélre megtakarított pénze helyett azt mondja, hogy szia anya, elmentem Milánóba tanulni, ugye? Mert akkor a lakásszélű megtakarításunkkal nem tudunk mit kezdeni, mert csak számla ellenébe tud ugye bútort venni neki maximum, de nem tudjuk felhasználni se a világ körüli útjára, se a Milánói Egyetemre ezt az összeget. Tehát, hogy fontos az, hogy szabadon felhasználható legyen. És azt is megfogalmazzák a szülők, hogy a felhasználáson a szülő rendelkezhessen. Hosszú éveken át gyűjtött vagyont a szülők teljes joggal az aktuális élethelyzetnek megfelelően akarják felosztani. Egyik gyereknek, másik gyereknek, igazságosan, ahogyan azt ők gondolják. Tehát tényleg furcsa is lenne, ha mondjuk a hosszú éveken át összegyűjtött pénzt, vagy a gyerek a haverokkal, vagy a barátokkal elkölti egy egyhetes ibizai nyaraláson, vagy azt gondolja, hogy elkriptózza, vagy valami olyasmi, vagy becsapják őt, és ugye egyszerűen pillanatok alatt elherdálja ugye azt a pénzt, amit fáradtságosan összegyűjtöttünk. Na de, most jön a csavar. Nem a csavar, egyáltalán nem a csavar. Azzal megyünk most tovább. Az előadás következő részében, hogy megnézzük, és most ez egy nagyon izgalmas rész fog következni, a piacon elérhető megtakarítások tulajdonságai, és itt most Rita fogja folytatni az előadást, és kezdi egy piaci kitekintéssel. Remélem nem lakad a figyelmetek, úgyhogy talán jó is lesz egy személycsere, úgyhogy mindjárt kérem a Ritát, hogy akkor cseréljünk helyet, és vegye át tőlem a szót, és folytassa a következő diával tovább. Remélem, hogy az eddigi gondolatokat világos volt, tudtatok belőle szemezgetni, és én akkor most elbúcsúzok, úgyhogy akkor már is kérem Ritát, hogy folytassa. Jó, most itt egy kis technikai szünet lesz. Sziasztok! Én akkor ugye Csizmadia Rita vagyok, ahogy Dóri is mondta, és már is folytatom akkor tovább azzal, hogy egy picit a konkrétumokba is belemenjünk, hogy milyen gyerekeknek szóló megtakarítási lehetőségek közül tudnak jellemzően a szülők választani, ugyanis erre maximálisan ugye szükség van. Itt közben kapunk egy kis segítséget, közösen dolgozunk, remélem már látjátok ezt az összefoglalót. Amit egész egyszerűen úgy készítettünk, ahogy ugye hozzánk Dori is, ahogy említette, a szülői szempontok alapján került összeállításra, hogy ez az összefoglaló, hogy tényleg lássatok a konkrétumokat. Egyrészt ez egy olyan táblázat, hogyha egy picit a bal oldalra tekintetek, akkor ott látjátok a megfogalmazott szempontokat, a felső sorba pedig a választható megoldási javaslatokat látjátok. Itt ezekre a megtakarítási formákra általánosan elmondhatjuk, hogy főként az jellemző, hogy itt hosszú távú és rendszeres, kisebb részletekben történik a gyerekek részére az előtakarékosság. Egyedüli kivételt láttok itt a táblázatban, amikor az ingatlanról is szó kerül. Ezt csak kitekintésnek tettem bele, majd bízom benne fogjátok érteni, hogy mire gondoltunk. Ha szépen sorjában megyünk, mindegyikről mondanék nektek néhány jellemzőt, hogy teljes körül legyen ugye az információ a döntésetekhez.
Egyrészt ugye van a legegyszerűbb megoldás, ezt mi most éppen a párnacihával jellemeztük, de ez lehet a fiókba, bárhol. Az a lényeg, hogy ez egy olyan típusú megtakarítás, amikor igazából a hajlandóságunk megvan, hogy félretegyünk ugye a havi keresetünkből, viszont nem fektetjük be, nem teszünk vele igazából semmit. Ennek köszönhetően nyilván hozamot nem terhel, nem termel, nagyjából biztonságban sincsen, viszont rettentően likvid, hiszen bármikor hozzá tudunk férni, és bármire elkölthetjük, és ugye az a szerep is megvan a szempontok között, hogy a anyuka vagy az apuka simán tudja ellenőrizni, hogy mire költheti. Itt viszont ugye az inflációt itt nem szeretném megemlíteni, hogy romlik folyamatosan ugye a pénzértéke. Egy picivel komolyabb verzió, hogyha tovább megyünk, a szülők szoktak olyan megoldásban is gondolkodni, amikor a gyerekeknek nyitnak bankon keresztül úgynevezett gyerekszámlát, junior számlát, attól függően, hogy melyik társaságnál vagyunk. Itt jellemzően ugye ez a 18 év alatti gyerekek részére elérhető. Itt ugye, hogyha a hozamot nézzük, akkor rendkívül alacsony, sőt, elmondhatjuk, hogy a nulla közeli ezeknek az értéke, és főként az a jellemzője ezeknek a a számláknak, hogy a gyerekek megtanulják a pénzügyi tudatosságot, hogyha kapnak zseppénzt, akkor tudják, hogy hogyan kell kezelni, megismerkedjenek a bankolással, ha van applikáció, azt tudják használni, de igazából ezzel egy komoly megtakarítást ugye nem tudunk elérni. Ha haladunk úgy körülbelül a középtájba, akkor elérkezünk már azt gondolom, hogy egy picit komolyabb megoldáshoz. Ez a kifejezetten gyerekek részére kifejlesztett állampapír, amit ugye babakötvény néven ismerünk. Itt ugye ez azért is lett olyan nagyon közkedvelt jellemzően ugye az elmúlt 2 évben, mert egy olyan magas inflációs közegben telt el az elmúlt 2 év, hogy ez ugye magán a baba kötvényen magas kamatot eredményezett, ugyanis ez egy olyan konstrukció, amikor egy babakötvényt megvásárlunk, akkor lényegében ugye kölcsönadunk az államnak, és cserébe az előző évi infláció plusz ugye 3%-os kamatot kapunk érte. Ha van tapasztalatotok, ha nincs, fontos információ, hogy ugye maga ez a babakötvényt, ez úgy tudjuk ugye megvásárolni, hogy először is meg kell, hogy szülessen az a drága gyermek, és az állam 42.500 forintos úgynevezett életkezdési támogatással járul hozzá a gyermekünknek a megszületéséhez. Ezt az összeget, ezt egy letéti számlán helyezi el, és ugye ez elkezd kamatozni. Viszont egy letéti számlára nem tudunk további pénzeket befizetni, ezért szükséges, hogy megnyissuk ezt a speciális értékpapír számlát, amit úgy hívunk, hogy start értékpapír számla. Ezt a gyerek nevére nyitjuk, és innentől kezdve ide van lehetőség arra, hogy bárki bármikor befizethessen pénzt. Elvárás nincs, illetve ösztönzés sincs arra, hogy rendszeresen érkezzen összeg, de van lehetőség ugye bármikor befizetni. Ugye ezt akkor ugye, hogy lesz a befizetésekből több pénz? Hát úgy, hogy amikor a gyermek megszületik, abban az évben kibocsátott babakötvénybe a befizetett összeg befektetésre kerül, és ennek ugye elindul a kamatozása. Úgy tudjuk ezt pluszba kiegészíteni, hogyha ugye megnyílt ez a startszámla, és erre plusz befizetés történik, akkor ezt érzékeli ugye az állam, és plusz 10%-kal még meg is fejeli ezt, viszont maximalizálja ezt a támogatást 12.000 forintban. Az is egy korlátozás a babakötvénynél, ezt mindenki maga dönti el, hogy ez magas vagy alacsony összeg, hogy havonta 100.000 forintnál többet nem tudunk ide befizetni, tehát hogyha szimpatikus ez a konstrukció, magasabb összegért nem lehet babakötvényt vásárolni. A költségét tekintve, hogyha a szempontokat nézzük, akkor ez egy kedvező konstrukció, mert lényegében zéró. Viszont egy olyan korlátja van, hogy a Dori is az előbb említette, hogyha picit később kezd el valaki a gyermekének takarékoskodni, akkor itt a babakötvény esetében 18 éves korig lehet egyáltalán erre a számlára befizetni, és
19. évtől pedig már nem is kamatozik tovább, úgymond vége van ennek a konstrukciónak. Elvárás volt az is a szempontok szempontjából, hogy a szülő legyen az, aki ugye rendelkezzen a pénz felett, hogy nehogy az legyen, hogy a gyerek a 18 éves korába elmegy bulizni. Hát ebben az esetben sajnos ez nem tud megvalósulni, mivel a gyermeknek a nevére nyílik, és csak ő az, aki ehhez 18 éves korában hozzáférhet. Tehát itt ugye, ahogy már említettük, felmerülhet az a kérdés, hogy ugye az évek alatt félretett pénz az valóban jó helyre kerül-e. Ami a tapasztalatunk, hogy jellemzően ilyen 5-10 ezer forintot fizetnek be a szülők, azzal a céllal, hogy ez a plusz 12 ezer forintot az államtól ugye elhozzák. Ha egy picit tovább megyünk, akkor a lakás oldalról szeretnénk most ezt megközelíteni. Vannak olyan szülők, akik úgy gondolkoznak, hogy nem szabadon dönti majd el a gyermek, vagy akár ők, hogy milyen célra szükséges az összeg, hanem kifejezett céllal lakásvásárlásra tesznek nekik félre. Ezt ugye két módon lehet megvalósítani, hogyha kisebb részletekben gondolkoznak, akkor ez az úgynevezett lakástakarék pénztáron keresztül van lehetőség ugye támogatni a gyereknek az első lakását. Itt ugye ez egy nagyon jól működő megtakarítási forma volt, egyébként pontosan a fiamnak a születésnapjáig addig működött az, hogy évente állami támogatást kaptunk utána, egész pontosan 30%-ot, ez ugye ismert, hogy már nincs ilyen, ma jellemzően három piaci szereplő van, az OTP, az Erste Lakástakarékpénztárak, illetve az MBH csoporthoz tartozó Fundamenta, náluk lehet ezt az úgynevezett lakástakarékot megnyitni. Ennek lényegében ugye az a lényege, hogy amikor lejár a megtakarítási idő, kötött az idő, tehát ezt sem saját magunk tudjuk meghatározni, hogy meddig takarékoskodunk a gyereknek, akkor lényegében egy kedvező kamatozású kölcsön tudunk felvenni. Az is rettentően fontos ezeknél a lakástakarékpénztáraknál, hogy ezt az állami támogatást úgy próbálják a pénztárak valahogy ellensúlyozni, hogy bónusz vagy prémium formájában írják jóvá, de ez csak abban az esetben jár, hogyha egészen végig tartjuk, végig fizetjük rendszeresen a megtakarítást, és lakáscélokra költjük, fordítjuk. Még egy mondat az ingatlanról, és itt érzékelni fogjátok, hogy ezt miért tettem bele. Vannak olyan szülők, akik úgy gondolkoznak, hogy nem kis részletekbe, hanem már vásárolnak a gyermeknek egy ingatlant, azzal a céllal, hogy fú, milyen tök jó lesz, hogyha tényleg kirepül, felnőtt életét megkezdi, és már egy saját lakásban tudja majd ugye megkezdeni az életét. Ez egyébként én azt gondolom, hogy mind a szülőnek, mind a gyereknek nyilván egy óriási biztonságot tud adni. Azt viszont mindenképpen meg kell említsük, hogy ehhez a szülőnek mindenképpen rendelkeznie kell egy egyszeri, jóval nagyobb összeggel. Ha pedig ez nem áll rendelkezésre, akkor és mégis lakást szeretne vásárolni, akkor gyakran előfordul, hogy hitellel kénytelen ugye megterhelni a családi kasszát, ami bizony egy stressz helyzetet is okozhat, mert ha kell, hanem ugye vissza kell fizetni. Illetve, ami mindig egy óriási kérdés, amikor ingatlannal támogatják a szülők a gyereket, hogy na mi van akkor, hogyha ki kell fizetni a tandíjat, vagy ne adj Isten, változik az eredeti cél, akkor vajon el tudja adni a szülő mondjuk az 580 000 forintos teraszajtót, hogy abból ugye akkor finanszírozni tudja azt a szükséges összeget. A következő, amiről egy picit beszélnék még, tapasztalatunk alapján, nem csak azért, mert mi ugye ezekben a színekben ülünk itt, ez a biztosítónál indított megtakarítás. Itt bátran mondhatjuk, hogy ez egy olyan egyedi megoldás, amiben, ha természetesen a szülő azt szeretné, hogy ez így legyen, akkor így tudjuk garantálni azt, hogy a kitűzött cél mindenképpen meg tud valósulni. A biztonság kérdését egy picit itt megállnék, mert az a tapasztalatunk, hogy meglehetősen kevesen tudják azt, hogy egy biztosítónál indított megtakarítás
az tényleg biztonságban van. És hogy miért merem ezt így bátran megosztani veletek? Egyrészt azért, mert a háttérben, ahogy már ugye többször említést tettünk róla, egy meglehetősen nagymúltú, pénzügyileg stabil vállalatról van szó, nem egy 2 héttel ezelőtt vagy évekkel ezelőtt indított vállalkozás van a háttérben. Az is nagyon fontos, hogy a pénz, amit ugye így egy biztosítón keresztül fektetünk be, az nem képezi a biztosító vagyonának a részét, tehát e felett, úgyhogy a biztosító nem rendelkezhet. Miért jó ez? Mert tuti, hogy meg lesz a pénz. Van még egy biztosítási elem, ami azt igazolja, aki még mindig bizonytalan lenne, hogy egymást viszont biztosítják a biztosítók. Mit jelent ez? Hogyha olyan nagy mennyiségű kár kifizetésre kerülne sor, és az egyik nem tudja, akkor a másik helytáll helyette. Tehát ez is pontosan azt igazolja, hogy a kifizetés mindenképpen megtörténik. És akkor még mindig van 2 darab szerintem kifejezetten meggyőző érv, amellett, hogy miért biztonságos egy ilyen típusú megtakarítás. Egyrészt, mert ugye a befektetéseket alkotó értékpapírokat szigorú szabályok mellett egy teljesen független szerv, egy úgynevezett letétkezelő az, aki őrzésbe veszi. Miért fontos ez? Mert egész egyszerűen a szabályok mentén től nem lehet eltérni. Illetve, amit szintén sokan még nem ismernek, hogy maga egy ilyen biztosítási közegben történő megtakarítás, az jogilag egy teljesen más kategóriába tartozik, egész pontosan életbiztosítás, ami azért egy zseniális megoldás, azon kívül, hogy a fő célja maga a megtakarítás, mert amikor így gyűjtjük a pénzünket, akkor erre semmilyen inkasszálás nem történhet, mint mondjuk egy bankszámlára, hogyha van tartozásunk, NAV, az állam, ezek mind-mind nem férhetnek hozzá. Úgyhogy remélem, hogy tudtam nektek újat és izgalmasat mondani. Itt egy kicsit begyorsulok. A hozam tekintetében egy ilyen biztosítói megtakarítás igazából azon múlik, hogy milyen intervallumot választasz, mennyi ideig indítod a megtakarításodat, és igazából az is rajtad múlik, hogy biztonsági játékos vagy igazából a hosszú idő alatt kihasználod a kamatos kamatnak a csodáját. Az, hogy rugalmas ez a megtakarítás, muszáj neki rugalmasnak lenni, hiszen hosszú távra köteleződik el ugye a szülő, tehát jól kell, hogy működjön. Mit jelent ez? Ha szükséged van a pénzre, akkor hozzá tudsz nyúlni, hogyha lehetőséged van egy plusz évvégi prémiumból, és ki szeretnéd egészíteni a gyermekednek a megtakarítását, semmi akadálya, tehát alkalmanként is tudsz befizetni, szólhatsz a nagyinak is, hogy ne csokoládét vegyen rajta, vagy egy csomó 100 000 forintos ajándékot, ahogy sajnos sokan elmesélik és elkövetik, ő is hozzá tud ehhez tenni. Sőt, hogyha ne adj Isten, mivel a hosszú távon nem csak csodák történhetnek, hanem lehet, hogy bármilyen pénzügyi nehézséged adódik, akkor, hogyha ez eltelt a 3 év, akkor akár szólhatsz is, hogy szeretnéd szüneteltetni a megtakarítást, vagy szeretnéd csökkenteni az összeget. A költségekről is említenék néhány szót. Itt jellemzően a megtakarítás első 2 éve az, amikor magasabbak a költségek, viszont a jó hír az, hogy az első évtől kezdődően folyamatosan bónuszként ezek visszakerülnek a számládra. Egy fontos szempont volt ugye a szülői kontroll, hogy ő rendelkezzen, apuka vagy anyuka rendelkezzen arról, hogy az összegyűjtött pénzt azt mikor és milyen célra költse el a gyermek, vagy milyen célra adja át neki. Ez ebben a konstrukcióban egy az egyben megvalósul. És amit, hogyha a táblázatra egy pillanatra rápillantotok, a legalsó sor, bárhogy néztük, bárhogy gyűjtöttük össze, egyetlen egy helyre tudtuk tenni a zöld pipát, az ez a biztosítói megtakarítás, ugyanis a haláleseti védelmet csak egy ilyen konstrukcióba lehet betenni, sehol máshol. Mi ennek a lényege, hogyha a szülő így szeretné, és számára biztonságot ad az, hogyha vele valami történik, viszont mindenképpen szeretné, hogy a gyereknek megvalósuljon az a tervezett pénzösszeg, amit eredetileg eltervezett,
és van egy ilyen díjátvállalás beépítve a megtakarításába, akkor egy váratlan tragédia esetén közbelép a Generali, és az eredeti tartam végéig fogja fizetni a díjat. Igazából ez a tapasztalatunk alapján azért óriási előny, mert a pénzt mindenképpen összegyűlik, a hátramaradottaknak nem okoz plusz anyagi terhet, a szülőt pedig ugye megnyugvással fogja eltölteni. Erről igazából egy kis ábrát hoztam még nektek, mert az a visszajelzésünk, tapasztalatunk, hogy ezt nem mindenki ismeri ezt a megoldást, így kihasználnánk az alkalmat. Képzeljétek el ezt az ábrát. Itt van egy család, ahol van egy 2 éves gyermek, és édesapa és édesapa anya úgy döntött, hogy 20 éves korára szeretnének pénzt összegyűjteni, mert az apuka olasz, és a gyerek is Olaszországba szeretne tanulni. 18 év áll ugye rendelkezésükre, mert hogy most 2 éves a gyerek. Azt már tudtuk, hogy a gyerek, amikor megszületett, akkor nyitottak neki itthon egy startszámlát, és körülbelül 2 éves korára az édesapa indítatására elindítottak egy kicsit komolyabb megtakarítást, viszont mivel apa ugye Olaszország és Magyarország között meglehetősen sokat ingázik, ezért az volt a kérés, hogy kiegészítsék egy haláleseti díjátvállalással magát a megtakarítást. Sajnálatos módon, hála Isten, hogy benne volt a megtakarításban ez a lehetőség, ugyanis sajnos az édesapa a megtakarításnak a 8. évében elhunyt, és ahogy itt az ábrán ide kockázati biztosítása nem volt hozzá. Mi történt a megtakarítással? A 8. évben nem állt meg a megtakarítási periódus, hanem itt a szülő helyett a Generali közbelépett, és a tartam végig fizeti a díjat. A kockázati életbiztosítást egy mondatban azért hoztam ide, mert ebben az esetben, ha nem lett volna díjátvállalás magán ennél a megtakarításnál, akkor az addig, tehát a 8. évig összegyűjtött pénzt a szerződésre megadott kedvezményezettek kapták volna meg. De az eredeti cél így nem valósult volna meg. Ezt itt most tovább nem is mutatom be nektek. Ha személyes konzultáción valaki úgy érzi, hogy számára ez fontos, akkor nagyon szívesen még részletesebben ezt be fogjuk mutatni. Hogy megyünk tovább? Itt ugye látjátok, hogy szinte már az összes szemponton igazából végigmentünk, és vegyük úgy, hogy ki is választottuk, hogy melyik lesz számodra az a tuti megoldás, amit tényleg a saját élethelyzetedet fogja ugye biztosítani. De az is egyrészt visszajelzés a mi munkánk során az ügyfelektől, hogy akkor fog jól működni a megtakarítás, hogyha ez folyamatosan nyomon van követve. Ugyanis a tapasztalatunk szintén az, hogy nagyon-nagyon kevés százalékban vannak azok a szülők, akik tényleg tök önállóan és tök tudatosan, szinte évente nyomon követik a megtakarításuknak az alakulását, és ugye igazítják magához az eredeti célhoz. Úgyhogy igazából az a tapasztalat, hogy akkor jó, hogyha olyan a kapcsolat a tanácsadóval, bármelyik konstrukciónál is, hogyha ismerik egymást, tudják egymás telefonszámát, elérhetőek, és egész egyszerűen folyamatosan egyeztetnek. Akkor most hol tartunk eddig diát láttok? Bízom benne, hogy még fogjátok itt az információkat. A gondolatmenetünk igazából most ott tartunk gondolatmenetbe, hogy összeszedtük azt, hogy egyáltalán miért fontos ezzel az egész gyerekjövő kérdéskörrel támogatni. Bízunk benne, hogy lassan körvonalazódik bennetek is, hogy milyen célra van szükség nálatok otthon, és hogy ez nagyságrendben milyen összeget jelent. Kitisztulnak ugye a szempontok is, és most már láttátok, hogy milyen lehetőségek közül van lehetőség választani. Egy dolog azonban talán a legnehezebb, ez még ugye hátra van, egész egyszerűen meg kell tenni a kezdő lépést.
És hogy miért beszélünk mi éppen most erről az egész gyerekjövő kérdéskörről, hát ez egész egyszerűen az, hogy most egy igen nagy volumenű ösztönző érkezik ugye a családi kasszába. Biztosan olvastatok róla, hogy a családtámogatási rendszer, ez változik, és miért jó ez? Egy csomó plusz pénz érkezik a családi kasszába. Beszélnék most röviden, hogy mik ezek a változások. Csak a főbbi lényegi elemeket szeretném megemlíteni nektek, szintén, hogyha minden élethelyzet más, ezeket egyedileg szükséges átbeszélni. Három fő változást említenék meg. Az egyik, megduplázódik ugye a családi adókedvezmény, az édesanyáknak nem kell SZIA-t fizetni, illetve a csecsemőgondozás, illetve a gyerekgondozás az is adómentes lesz. És akkor röviden, hogy egyáltalán mit kell ezekről tudni, szintén általánosan. Ugye a családi adókedvezmény, ez egy személyi jövedelem adókedvezmény, ezért nagyon fontos, hogy aki igénybe szeretné venni, neki mindenképpen legyen befizetett SZIA-ja. Ha ez nincs, akkor így egy picit nehezebb helyzetben van. Fontos azt is tisztázni, hogy egyáltalán kinek jár, annak jár ugye egy családi adókedvezmény, aki gyereket nevel. Ez ugye lehet szülő, nevelőszülő, házastárs, élettárs, sőt a jó hír, hogy meg is oszthatják a szülők egymás között. És ugye rátérünk arra, hogy ezt az egész kedvezmény kérdéskört a gyerekeink után kapjuk, és ezáltal jutunk ugye több bevételhez hónapról hónapra. És akkor fölmerül ugye a kérdés, hogy akkor ez a családi adókedvezménynél itt ugye hogy értendő ez. Ugye egyrészt a családban, hogyha vannak gyerekek, itt próbáltuk ezt nagyon leegyszerűsíteni, három egyszerű kategóriát vettünk, vannak a kisgyerekek, ők járnak ugye óviba, suliba, gimibe, az a lényeg, hogy szakközépiskoláig, vannak az egyetemisták, és vannak, akik nem tanulnak. Itt ugye ez nagyon fontos, hogy a gyerekekre jár, egészen addig, míg le nem érettségiznek, de ugye maximum ez 20 éves korig lehetséges, illetve hogyha speciális neveltetésre szükséges a gyereknek, akkor ez kitolódik még plusz 3 évvel. Rájuk erre a kategóriára tök egyértelműen jár a családi adókedvezmény. Akkor ugye a kicsit nem komplikáltabb, de egy izgalmasabb kérdés, amikor felsőoktatásba tanul a gyerek, ő már ugye leérettségizett, az teljesen mindegy, hogy úgy tanul a felsőoktatásban, hogy alap vagy mester képzésen, viszont nagyon fontos, hogyha dolgozik, akkor ne keressen nagyon jól, mert ez miatt ugye kivehető a kedvezmény alól. És ugye van a harmadik kategória, amikor eltartja a szülő a gyermeket, viszont a gyerek valami miatt vagy nem dolgozik, vagy nem jár suliba, ilyen szempontból hiába eltartott, de adókedvezmény szempontjából nem tudjuk figyelembe venni. Maga a családi adókedvezmény, az ugye a családi pótlékkal van összhangba, addig jár, amíg a családi pótlék, illetve amíg azt ugye figyelembe veszik. Ugye, ahogy az előbb említettem, hivatalosan addig, amíg a gyerek úgynevezett köznevelésben tanul, de maximum addig a tanévig, amíg ugye ő 20 éves nem lesz. És akkor itt jön ez az egyetemista, aki mondjuk felsőoktatásban tanul, ő hivatalos elnevezése az eltartott, és hogyha mondok egy példát, hogy úgy jobban át tudjam adni, amire gondolok, ha például a családban vannak kisebb tesók, mondjuk van egy kisebb tesó, akkor adókedvezmény szempontjából a szülő 2 fő után veheti igénybe a kedvezményt. Ha nincsen a családban kisebb gyerek, akkor az egyetemista után már nem jár kedvezmény. És akkor nézzük, ha még bírjátok, hogy mit jelent ez egyáltalán számokba kifejezve. Először is 2 lépcsőben történik meg ugye a korábbi kedvezménynek a megduplázása. Látjátok, hogy most már 7. hó 1-től a korábbi összegnek a másfélszeresét lehet ugye visszakapni, illetve ez 2 gyermek esetén már érezhetően akár 20 000 forinttal többet is jelent.
januártól pedig megtörténik a duplázás, és a 2 gyerek esetén ez már plusz 40 000 forint lesz. A következő eset az anyák SZIA mentessége, ez is egy új elem. Itt ugye a 4 és a több gyerekes anyukák, ők már jelenleg is ismerik ezt a jó kis kedvezményt, és ez az SZIA mentesség lett kiterjesztve, vagy lesz kiterjesztve, ugye 2 lépcsőben, először a 2 és 3 gyerekes szülőkre. A 3 gyerekesek októbertől már a 15%-ot azt abszolút élvezhetik. Nekik már nem kell SZIA-t fizetni, úgyhogy most mielőtt sorolnám a többieket, légy mindenki számolja ki, aki úgy érzi, hogy 3 gyermeke van, hogy ez körülbelül mennyit jelent a családi kasszába. És utána jönnek a 40 év alattiak január 1-től, utána a 40 és 50-esek 2027-től, és a legvége a 60 év felettiek pedig 2029-től. Jó, még két plusz bevételi forrás létezik, hogy ne csak a már tapasztalt anyukákról beszéljünk, hanem a fiatal anyukákról is. Itt egész pontosan a 25 és 30 év közötti anyukákról van szó. Részükre is a teljes jövedelmük január 1-től személyi jövedelemadó mentes lesz. És ugye, ami jó, hogy megszűnik a jövedelemkorlát, mert ugye korábban ez nem így volt, az előző évi bruttó átlagbér után került meghatározásra, hogy meddig lehetett valaki SZIA-mentes, ha magasabb volt a fizetése, akkor kellett, hogy fizessen, illetve volt egy korlát arra is, hogy a 2022. dec. 31 után született gyerekekre jár, viszont tehát január 1-től ez is meg fog szűnni. És az utolsó nagyon jó hír a kisgyerekeseknek, ez a csecsemőgondozási díj és a gyermekgondozási díj. Ez is SZIA-mentes lesz, és itt is sokkal több pénz marad ugye a családoknál. Sokkal több pénz marad a családoknál. Ebben most nem megyek bele részletesen, mert még van 2-3 diánk, amiben szeretnénk mindenképpen megmutatni nektek, hogy ha nagyságrendben félretesztek X összeget, akkor körülbelül hova fogtok tudni kilukadni. És hogy miért jó egyáltalán számotokra ez a változás. Hát bárhogy nézzük, ugye ez a megváltozott családtámogatási rendszer, ez plusz bevételt jelent számunkra. És miért lehet ez jó? Hát egész egyszerűen azért, mert ha már vannak gyerekeink, és utánuk ugye plusz forrásból plusz forrásból plusz pénzhez jutunk, akkor sokkal könnyebben tudunk részükre félretenni. És bárhogy nézzük, ez tényleg igazán erős löket, úgyhogy az nem lehet véleményem szerint senkinek kérdés, hogy ennek egy részét mindenképpen a gyerekekre illik fordítani. És akkor készültünk egy kis matekkal, amit ugye az előző konstrukciók alapján állítottuk össze, és egy olyan számot vettünk, ami lényegében egy átlagos befizetés a szülők részéről. Jellemzően van, aki kevesebb, van, aki több, van, aki 2-szer ennyi, 3-szor ennyi pénzben gondolkozik, ezért mi egy átlagos havi 30 000 forinttal néztünk egy befizetést, hogy mi van abban az esetben, hogyha ezt a 30 000 forintot babakötvénybe helyezi el a szülő. Ez egy remek jó megoldás, mert ugye eleve már indított egy megtakarítást. Mi ennek a végeredménye? Ugye itt beszéltünk arról, hogy ez 18 éves korig működik, ekkor nagyságrendben 11 millió forinttal lesz gazdagabb a 18 éves gyermek. Hogyha a szülők nem bocsúttak fel, és nem a születéskor indítják magát a babakötvényt, mondjuk, hanem azt mondják, hogy 8 éves korában, tehát cirka egy 10 évben gondolkoznak a megtakarítást illetően, akkor nagyjából egy olyan 4-5 millió, 4,8 millió forint az, ami összegyűlhet. Itt ugye ennek a fontos üzenete az, hogy van megtakarítás, viszont 18 éves korában vége, nem tud tovább menni, tehát ha időközben változik a terv, akkor nem tudjuk tovább fizetni.
Megnéztünk egy lakástakarékot is, igyekeztünk körülbelül ugyanezt az idősávot belőni, mert ugye lakástakarékonként változik, hogy 8 év, 10 év, x év, de a fundamentánál van egy viszonylag hosszú konstrukció, ez a 14 év, 10 hónap. Itt ugye, hogyha végig fizetjük és ha lakásra, akkor ez alatt az időszak alatt egy olyan cirka 7,5 millió forintot tud előteremteni a szülő, de csak lakás célokra. Itt is további befizetési lehetőség nincsen, illetve megnéztünk egy biztosítói konstrukciót. Itt egész egyszerűen a gyerek 18 éves korára 15 millió 300 forintot tud nagyságrendileg összetenni, és ami a szépség ennek az egésznek, hogy ez nem fejeződik be. Tehát magyarán, ha összegyűjtöttük a 15 millió forintot, elértük ugye a 18 éves kort, de hogyha úgy dönt a szülő, hogy még tovább gyűjt, vagy nem veszi ki, mert még nincs itt az idő, hogy felhasználja, akkor van lehetősége tovább fizetni a díjat. És akkor most jön a bűvös kérdés, ami meglehetősen azt gondoljuk, hogy összetett, hogy vajon mi lehet a legjobb megoldás a ti élethelyzetetekre. Erre nyilván most ugye nem várjuk a választ, mert ez egy meglehetősen hosszú beszélgetés is lehet. Úgyhogy mindenképpen az lenne a javaslatunk, hogy használjátok ki a lehetőséget, sőt, használjátok ki minket, azt a szakértői csapatot, akit ugye Dóri a előadás elején bemutatott, ugyanis amikor mi hozzánk a szülők személyesen hozzánk fordulnak, akkor a tanácsadás keretében egész pontosan, nem általánosan, nem kihagyva egy-egy fontos információt, hanem tök pontosan az ő saját elképzelésükre és élethelyzetükre beszéljük át, hogy akkor melyik lesz az a legjobb megoldás, amit szeretne, kiszámoljuk, hogy ha van egy fix keret, akkor abból mi az, ami kihozható, illetve a szempontok alapján ki fogjuk választani azt a megfelelő konstrukciót, ami valóban a gyerekeknek vagy a gyermeknek a jövőjét fogja támogatni. És hogyha minden megvan, akkor átadunk egy pénzügyi tervet, és igazából tiszta lelkiismerettel rábízzuk általában a szülőre, hogy akkor a döntést azt viszont neki kell meghozni. Úgyhogy most van itt a lehetőség arra, ahogy említettük a előadás elején is, hogy tudtok konzultációra időpontot foglalni. Én úgy gondolom, hogy ez talán a chatben már be kellett, hogy kerüljön a link, az időpont foglaló link. Ezt kérlek, hogy nézzétek meg, és bátran kattintsatok rá. Ez addig, amíg az előadás tart, ugyanis még a kérdésfelelek szekció, ez mindenképpen hátra van. Addig fogjátok látni a linket, és bátran tudtok rá jelentkezni. Nem tudom, sikerült-e megtalálni a linket. Látjátok-e? Közben egy kattingatok jobbra, de tök jól működik. Aha, meg is van a link. Akkor ezt figyelmesen nézzétek, kérlek. És akkor ugye ígértük az elején, hogy lesznek kérdések és válaszok. Nem tudom, hogy a chatben vannak-e már nyitott kérdéseitek? Vannak? Szuper. Oké. Okay. Jó, mindjárt föl is fogom őket olvasni. Viszont ahhoz, hogy én is vegyek egy levegőt, meg tök kíváncsi vagyok, hogy itt vagytok, ugyanis én senkit nem látok, hogy egyáltalán hogy éreztétek magatokat eddig, hasznos volt ez az előadás, hogy most arra kérek mindenkit, hogy ha már chatet megtalálta a linket, akkor legyen olyan kedves, egy egyes és egy ötös között küldeni nekünk egy értékelést. Az egyest azt úgy beszéltük meg, hogy ez egy borzasztó előadás volt, az ötösre pedig azt a kategóriát adtuk, hogy igen, megértettem, letisztult a kép. Úgyhogy várunk egy pár percet, és addig pedig olvassuk a kérdéseket. Én beolvasok egy kérdést. Olvasjuk, Bóri segít, és akkor... Hogyha egy olyan kérdés jött fel, hogyha több gyermekem van, akkor közös számlán indul a megtakarítás, vagy külön-külön indítható?
A válasz az az, hogy bármelyik megoldásban tudunk segíteni. Pont ez az egyedi konzultációnak a lényege, hogy itt mind a kettőt átgondoljuk, végig gondoljuk, mindegyikre adunk tervet, tehát minden szabadon választható, majd amelyiket a legjobb megoldásnak ítéled. Illetve van még egy kérdés, hogy ha a gyermek külföldre megy tovább tanulni, akkor ott is felhasználható ez az összeg minden gond nélkül. Igen, természetesen. Gond nélkül Nincs nincsenek ilyen meghatározva. korlátok. Uh-huh. Jaj, de köszönjük a számokat. Ötösöket kaptunk. Ó, nagyon köszönjük. És igen, és nem tudom, hogy van-e, köszönjük a kérdéseket, és nagyon köszönjük igazából a sok-sok ötöst, igazán jól esik ezt hallani. Jó? Van-e még bármi kérdésetek, illetve látható-e még a chatbe, vagy nagyon elment az időpontfoglaló? Nyugodtan most, hogyha úgy gondoljátok, Kapcsoljátok be a mikrofont. kapcsoljátok be bátran a mikrofont, mert szívesen hallunk egy-egy hangot is hozzá. Nem? Senki? Oké, semmi baj. Sziasztok, én annyit szeretnék csak, hogyha kimásolja innen valaki ezt a linket, ezt a félreteszek konzultációs linket, akkor utána is tudnak, tehát van rá lehetőség, hogy jelentkezzünk erre a Igen, konzultációra? Jó. igen, Csak már ugye volt igen. egy ilyen kérdés, és akkor hogyha esetleg másnak is segítség, mert nekem is az, akkor tudják használni a linket a többiek is, meg akár én is. Igen, Köszönöm. nagyon köszönjük szépen a kérdést. És volt még egy olyan kérdés most is, ha nagyobb gyerek, vagy most is, ha nagyobb a gyerek, akkor is köthető baba kötvény. Igen, Köthető, ha még nem 18 éves nyilván. 18 éves korában ez véget ér. igen. Jó, csak bocsánat, csak nézzük itt, hogy vannak-e még plusz kérdések. Nincsen plusz kérdés. Emiliáé volt akkor az utolsó. Jó, akkor ez az ingyenes konzultációra való jelentkezés, ez itt most fennáll egyrészt ezen az alkalmon, ahogy most itt beszélgetünk, hogyha valaki lemaradna róla, vagy még gondolkozik, akkor fel tudjuk ajánlani azt, hogy mindenkivel ugye telefonon beszélünk, ahogy ezt ugye már a webinár elején is megtettük. Ezt a korábbi tapasztalatunk azt mutatja, hogy ez egy nagyon jó lehetőség, úgyhogy használjátok ki kérlek a lehetőséget, és jelentkezzetek, érdeklődjetek. Valószínű, hogy a kollégáinknak megvan a telefonszáma, mert hívtunk benneteket, azon keresztül is tudtok jelentkezni. A kalkulátort, így van, közben itt nehogy elfelejtsük, a landing page-en, amire ugye jelentkeztetek, ott ígértünk mindenkinek egy kalkulátort, ami úgy fog kinézni, hogy egyrészt ezt meg fogjátok kapni, viszont ha elfogadjátok, úgy még hasznosabb, hogyha ezt közösen csináljuk. Aki egyedül szeretné, annak sincs akadálya, viszont csináltuk már egyedül, úgy tűnik, hogy minden élethelyzetet érdemes teljesen külön átbeszélni, tehát továbbra is buzdítunk benneteket, hogy foglaljatok időpontot. Én a saját példámat nagy örömmel elmondtam, ugye a Dóri már tett rá említést, én vagyok az a tesó egyébként, aki félretett a gyerekeinek 6-7 éves korába, és tök őszintén mondom, hogy nagyon örültem volna, hogyha valakivel tudok beszélni, nem 6-7 éves korába, hanem 2-3 éves korába. Nem vagyunk elkésve, de tényleg arra buzdítalak benneteket. Üljük le, beszéljük meg, ez nem jelenti azt, hogy bármit alá kell írnotok, viszont a személyre szabott információ az a tapasztalataink alapján elengedhetetlen. Úgyhogy nem tudom, van-e kérdésetek, mert ha nincs, akkor éppen egy perccel az ígért idő előtt végzünk. Most van 19:30, úgyhogy ha nincs kérdésetek, akkor mi nagyon köszönjük a részvételeket, bízunk benne, hogy tényleg hasznos volt, és akkor az ígértek alapján fogjuk küldeni az e-maileket, illetve még várunk benneteket is szeretettel konzultációra.
Sziasztok! Sziasztok!